Marék Veronika, Boribon, a bajnok. Anni Panni elcsodálkozott, mikor meglátta a barátait. Mi történt veletek? Betegek vagytok? Boribon ásított egy nagyot. Unatkozunk. Anni Panni gyorsan munkához látott, rajzolt egy hirdetést, és kitűzte a nagy fára. Figyelem, indul a nagy futóverseny. Ki lesz a győztes? Futóverseny lesz, örvendezett Boribon. Akkor én leszek a bajnok, mert nagyon gyorsan tudok futni. Anni Panni elindította a versenyt. Körbe kell szaladni az erdőt, és ide kell visszaérkezni a nagy fához. Vigyázz! Kész! Rajt! Boribon futott, futott. A béka majdnem beérte. A nyuszi megelőzte, a mókus szélsebesen ugrándozott fent a lombok között. Gyorsabban kell szaladnom, határozta el Boribon. A nagy sietségben nem vette észre, hogy letért az útról. A patakparton megcsúszott, és puff, elesett. Közben mindenki visszaért a nagyfához, csak Boribon nem volt sehol. Vártak, várakoztak. Egyszer csak kiáltást hallottak messziről. Segítség! Ez Boribon hangja rémült meg Anni Panni. Futás! Anni Panni ért oda leghamarabb. Szegény Boribonnak megrándult a bokája, nem tudott lábra állni. Ne aggódj, Boribon! Pár nap múlva kutya bajod, csak azt kell kitalálnom, hogyan jutunk vissza. Addigra a többiek is odaérkeztek. Kitalálták, hogy elhozzák a kosarat. Beleültették Boribont, és szuszogva, nyögdécselve felcipelték a nagy fához. Anni Panni most már kihirdette a futóverseny eredményét. A bajnokságot a nyuszi nyerte, ő volt a leggyorsabb. Én adom át neki az érmet, ajánlkozott Boribon. De azután Boribon elbújt, és egyes egyedül búslakodott az árnyékban. Úgy szerettem volna bajnok lenni, olyan szerencsétlen vagyok. Mindnyájan megsajnálták. Gondolkodtak, tanakodtak, és eszükbe jutott egy jó ötlet, egy új verseny. A célba dobás. Mindenki keresett magának 5 kavicsot. Anni Panni gyorsan rajzolt még egy hirdetést. Itt a második forduló. Célba dobás. Ki lesz a győztes? Boribon, hallottál a célba dobásról? Nem. Nem érdekel. Ne duzzogj. Versenyezni jó. Akár nyersz, akár veszítesz. Itt az 5 kavicsod. Anni Panni elindította a versenyt. Vigyázz, kész, rajt! Záporoztak a kavicsok a kosárba. Sok mellé potyogott. De mind az 5 fekete kavics célba jutott. Így hát Boribon kapta meg az érmet. Gratulálunk, ügyes voltál! Ölelgették a többiek. Ti is jók voltatok, és én mégiscsak bajnok lettem. Derült fel Boribon. Délután Anni Panni elcsodálkozott, amikor meglátta a barátait. Te jó ég, még most is unatkoztok? Nem, nem, nyugtatta meg Boribon. Most csak pihengetünk. Alaposan elfáradtunk.